Viccet félretéve most már tényleg érik az a storytime, hiszen az a réve volt, múltkor olyan jó dolgot fedeztem fel, hogy ezt muszáj veletek megosztanom, mert szerintem baromi hasznos. Megvan az, amikor habciznod kell, és valaki benyögi, hogy egészségedre, amikor még csak így csinálsz, hogy és aztán nem jön ki a habci, és aztán mérges vagy a másik emberre. Na, ez működik saját magadnak is, amikor szükséged van rá. What? Tesztelve, kipróbálva többször is. Szóval ugye vannak olyan helyzetek, amikor hát nem szívesen habciznád el magad. Én akkor jöttem erre rá, ültem egy teli autóba, és hát rengetegen voltak körülöttem, és nagyon kellemetlen lett volna ott behabcizni, de nagyon-nagyon kellett habciznom. Már tudjátok, így nyomtam föl a nyelvemet a szájpadlásomra, de még mindig ott volt az inger, és akkor ezen így elgondolkoztam, hogy gondolatban kimondtam magamnak, hogy habci, egészségedre! És képzeljétek el, hogy abban a szent minutumban elmúlt a habcizási ingerem. Utána pedig ültünk egy kávézóba, és hát akkor se szívesen habciztam volna előtt magam az ivó-evő emberek között. Úgyhogy újra kipróbálhattam, és akkor mondtam magamnak megint, hogy habci, egészségedre! És megint elmúlt. Beszarsz. Hát zseniális. Nem tudom, ezt kinek kellett tudnia, de működik. Most írt rám egy nagyon távoli rokonom. Ti is utáljátok, amikor valaki semmit nem tud az életedről, 3 éve nem beszéltetek, és akkor megkérdezi, vagy összetalálkoztok az utcán, és megkérdezi, hello, és miket csinálsz mostanában? Ami tőlem telik, Judit, ami tőlem telik. Felkelek minden reggel. Majd a következő kérdés általában az szokott lenni, hogy és jársz most valakivel? Igen, Judit, a pszichológusomhoz heti egyszer. Amúgy meg vőlegényem van. Erre ők. Jaj, ne aggódj, rengeteg hal van még a tengerbe. A tenger teli van szeméttel, mindenhol haldoklik. Ez egy hatalmas globális probléma. Nézd a híreket! Judit. Csak viccek. Viccek. Estek vicc volt. Na jó van. Puszi nektek, sziasztok! Legyen tolorossz, napotok!